Tekintve a 34. helyről ezzel egy csapásra följött a 14-re, úgyhogy azért egy picit más így már a leányzó fekvése, és optimistában tekinthetünk a tokiói történések elé, és ugyanezt teheti Mihailo Kochán, aki pillanatnyilag a negyedik az idei eredmények alapján ezzel a 79-96-tal, ami egyéni csúcs, de lehet, hogy már nem sokáig. Nincs még 20 éves, nyert ugye Győröt 2018-ban U18-as EB-t, egy évvel korábban U18-as VB-t, és már az U20-as Európa-bajnokságot is megnyerte, úgyhogy szinte minden korosztályos világeseményt megnyert, de most már egyértelműen a felnőtt mezőny legjobbjai közé tartozik. Kochán, aki életében először 80 fölé kerül. Egyéni csúcs, és ezzel lehet, hogy még Novickit is megelőzi majd. Hát belép a 80-asok közé, ennek szól ez a széles mosoly, benne volt a levegőben, említettem, ez nem akkora meglepetés azért, de hát ezen át kell esni, és innentől már egészen más versenyzőként tekinthetünk majd rá. Idén ő a negyedik, aki 80 méter fölé kerül, úgyhogy Bigó, a két lengyel és Winkler mellett egy újabb versenyző, akit a közvetlen éremesélyesek között nyugodtan emlekedhetünk még Halász Bence mellett. Nézzük, hogy mennyi lett végül. 80 méter 78 centiméter, ráadásul még a vezetést is átveszi Novickitől Kochán, azonnal